Egy olyan motor mellett állunk, amit már 2 évvel ezelőtt teszteltünk, kis átalakítások vannak rajta. Igen, ugye pár éve jelent meg a BMW-nek a 90 jubileumi motorja, és ennek a 90-nek most egy ilyen scrambler változatát tudtuk elhozni. Hát gyakorlatilag ugye a 90 alapokra épül, ugye 90 scramblernek is hívják. Mik azok a műszaki változtatások, amik scramblerré teszik ezt a motort? Hát ugye, hogyha a scramblernek a stílusjegyeit nézzük, akkor annyiban tér el mondjuk egy ilyen roadstertől vagy naked bike-tól, hogy egy picit több célúbb, tehát mondjuk egy picit ilyen offroadosabb igénybevételre is föl lehet használni, kemény talajon, ne adj Isten egy tengerparton, tóparton. Tehát igazából a scramblerek olyan motorok, amiket minden célra föl tudunk használni, és nagyon egyszerű, nagyon puritán motorok. Azt is mondhatnánk, hogy egy picit ilyen fenegyerek motorok, hogyha szabad így fogalmazni. Tényleg a motorozásnak az eszenciáját, egyszerűségét, puritánságát testesítik meg, és hát ehhez hozzátartozik az, ahogy mondtam, hogy ugye terepen is tudjuk használni. Nyilván nem offroad motorok, de terepen is tudjuk használni, hogy itt is, ha megnézzük, akkor jó kis fűzött kerekekkel, előtt 19, hátul 17 szolos fűzött kerekekkel találkozunk. Egy picit az üléspozíció is más, magasabban van a kormány, picit talán egyenesebben, kényelmesebben ülünk, hosszabb rugóutakkal rendelkezik, illetve hát ami ugye ezen a motoron is nagyon-nagyon látszik, hogy egy ilyen kemény, tényleg valóban terepmintázatú gumiabroncsal van ellátva. Scramblerekre jellemző kipufogót is szépen majdnem az ülés alá húzták. És ugye ami a nagy előnye, amit ugye a 90-nél is megállapítottunk, vagyis hát a 90 koncepciójában is benne volt, hogy különböző modulokat tudunk a motoron könnyedén változtatni. Nagyon egyszerű például hátul a váznyúlvány, amit le tudunk szedni, nagyon könnyen együlésessé tudjuk alakítani a gépet, vissza kétülésessé. Itt is egyébként egy nagyon szép barna bőr ülést találunk, üléshúzatot találunk, úgyhogy azt gondolom, hogy a motornak az arculata az nagyon-nagyon jól néz ki. Műszaki tartalomban, ha jól emlékszem, akkor szinte ugyanaz a motor karakterisztikája, ugye, ami akkor is eléggé bejött, mert ez még a régi léghűtéses motor, légolajhűtéses motor. Itt ugye az élményfaktort még az megdobja, ugye, hogy a bütykös gumival még egy plusz rezonanciát kap az ember. Így van, hát a blokk ugye a BMW-nek az 1002-es Boxster blokkja, ez még ugye -1-es, tehát az egy a korábbi verzió, ez a légolajhűtéses, ami ugye 110 lóerőt, 115 Nm nyomatékot jelent, és hát ami az érdekesség, ugye nagyon puritánnak, egyszerűnek tűnik ez a vas itt mellettünk, viszont azért az elektronikai csomagja az fejlett, tehát ugyanúgy modern ABS-szel, modern kipörgésgátlóval, kormány vagy markolatfűtéssel rendelkezik, egy nagyon jó kis váltóval, és tényleg egy gyönyörű kipufogóval, ami amellett, hogy nagyon szépen néz ki, nagyon jó hangot is ad. Egyébként ez egy gyári Akropovics felszereltség, tehát ez egy gyári felszereltség, amit ugye az Akropovics szállít be. Úgyhogy műszakilag azt gondolom, hogy nagyon magas színvonalon van a motor, kormánylengéscsillapító is van benne, ugye ezt kifelejtettem az előbb. És hát ugye említetted a gumikat, kétféle gumitípussal rendelhető ez a 90 Scrambler. Van egy ilyen aszfaltra ajánlott gumia, illetve van ez a kimondottan nagy bütykökkel rendelkező offroad gumi. Hát értelemszerűen ez ugye a terepezési képességeit javítja a motornak, de hát ugye egyik kezünkkel elveszünk, a másikkal adunk. Az aszfalton azért ezt meg kell szokni, tehát nem mondanám azt, hogy nem akarom azt mondani, hogy nem jó aszfaltra, más. A bütyköknek van egy kis mozgása. Igen, ebből adódóan úgy érzi az ember, mint hogyha csúszna a gumi, de hát nem erről van szó, hanem egyszerűen csak odébb lép a következő tappancsal. Így van, tehát ahhoz képest, hogy bütykös a gumi, kifejezetten jól tapad, nyilván nem fog úgy tapadni, mint egy normál aszfaltra szánt gumi, ahhoz képest jól tapad, viszont ahogy áttesszük egyik kanyarból a másikra, lehet érezni, hogy egy picit a bütykökön ráfordul, vagy a bütyköknek van egy kis mozgása, úgyhogy hát ezt megvezeti, így van, tehát ezt azért meg kell szokni, de hát ugye valami ér. Amikor átvettük a motort, ugye annyi hozzáfűzése volt annak a szakembernek, akitől átvettük, hogy a műszerfal is igen egyszerűre sikeredett, maximum annyit lehet még tenni, ugye, hogy egy fordulatszámmérőt kaphat a motor, és akkor így 2 műszeregység van magán a villán. Hát igen, ugye ahogy beszéltük, az egyszerűség jegyei láthatók ezen a motoron, egy sima
kör alakú kis műszerfal, vagy hát kijelző, sebességmutató, inkább mondjuk így, egy nagyon egyszerű kerek lámpa, viszonylag egyszerű indexek, bár ezek ilyen fénydiódás indexek, tehát ez is egy feláras dolog, és nagyon egyszerű visszapillantó tükrök, amikkel egyébként ez az egy dolog, amivel nem voltam megelégedve, tehát azért annyira jól ebben nem látunk. De visszatérve ugye a műszerfalra, ugye a sebességet látjuk a mutatón keresztül, és alul van egy kis digitális csík, egy kis kijelző csík, ahol hát plusz információkat találunk, napi számlálók, motorhőmérséklet, óra, illetve van egy ilyen menürendszere is, ahova be tudunk lépni, és ott be tudunk egy-két dolgot állítani, de alapvetően itt most tényleg nagyon egyszerűen néhány adatot látunk, ugye, főként ugye a sebességet. Kinek ajánljuk ezt a motort? Hát ez egy jó kérdés, hogy kinek ajánljuk, vagy kinek ne ajánljuk. Igazából nagyon könnyű használni, nagyon könnyű vele menni, kényelmes az üléspozíció, nagyon könnyű kezelni, jó rajta a fék, elektronika is található rajta, kiegészítő elektronika. Tehát ha esetleg valaki nem annyira haladó szinten motorozik, akkor is nagyon jól elboldogul vele. Arra kell figyelni, hogy ennek a blokknak azért van egy nyomatékossága, és van egy ilyen hirtelensége, egy nyersessége. Erről beszéltünk ugye, hogy a váltásoknál, hogy az ember kuplung nélkül vált fölfelé, és a gázkart nem engedi vissza, akkor lórugásszerű élménye lesz neki. Tehát vagy kuplunggal kell használni, vagy pedig nagyon oda kell figyelni a gázadagolásra. Így van, hát erre oda kell figyelni, tehát tényleg nyomatékos a motor, és nincsen túl szabályozva, túl vezérelve mindenféle elektronikával, hanem tényleg van egy ilyen nyersessége, ami egyrészt élvezetessé teszi, másrészt ugye ez is benne van, amit te is mondasz, hogy bizonyos helyzetekben egy picit ránt a motor. Nos, visszatérve az eredeti kérdésre, tehát a kezdők is azt gondolom, hogy nagyon jól elboldogulnak vele, és hát a haladó motorosoknak az igényeit is kielégíti. Ha valaki többet megy terepre, tegye fel a terepgumikat, ha valaki inkább aszfalton tegye föl. Akinek ilyen motorépítési ambíciói vannak, azt gondolom, hogy nagyon sok felé, sok irányba el lehet vinni ezt a 90 Scramblert. Tehát ha valaki egy picit a művészi hajlamait szeretné kiélni, akkor azt is meg tudja tenni. Tényleg ez a motor igazából mindenre való. Egy világkörüli túrára valószínűleg nem ezt választanám, bár ha igazi motoros vagy, akkor ugyanúgy el tudsz menni ezzel is.